Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. A mai napra egy nagyon finom gulyáskrémet hoztam nektek, és láthattátok, fönn van nagyon régóta az erős paprikakrém, a csemege paprikakrém, azt is és ezt is érdemes elkészíteni. Itt, mivel gulyáskrémről beszélünk, egy kicsit megspulnizzuk, lesz egy kis zöldséges tartalom is benne. Kiváltképpen látjátok ott a zeller, vöröshagyma, fokhagyma, tehát dúsítunk egy kicsit. Egy fantasztikus keverék fog készülni, amit bármelyik helyzetben föl tudtok használni, akár egy pörköltnél, egy gulyáslevesnél, egy tokánynál, vagy akár egy szelet tarját bekenni vele. Fantasztikus így letenni, pácolni, lehet sütni, kezét csókolom, ott a finom étel az asztalon. Mutatom a deszkának és környezetének tartalmát, láthattok többfajta üveget, csatos üveg, sima hagyományos befőttes üveg. Igazság szerint csatos üvegnél az az eljárás, amikor elkészültem, megtöltöm vele, kihűtöm, tehát szobahőmérsékleten kihűl magától be a hűtőbe, mindennapos használata tökéletes. Ezeknél az üvegeknél úgy fogok eljárni, megtöltöm nyilván celofánt és tűzforron töltjük celofánt, amikor ebben meg vagyok, jó ráhúzom, tudjátok, jön a fordítás, fejére fordítom, így hagyjuk 15-20 percet, mehet a dúszba, jelen esetben egy hűtőtáskába szoktam ezt betenni, így szoktam megtenni, és ameddig teljes mértékben ki nem hűl, addig ott hagyom, utána mehet ki a spejzbe, vagy a spejzba, bocsánat. Láthattok olajat, zellert, sót, köményt, babérlevelet, őrölt, fekete borsot, piros paprikát, kápia paprika, és mellette 2 darab jóféle chili paprika, tehát ezt is bele fogom főzni. Nyilván, aki úgy gondolja, ez teljes mértékben kihagyható. Láthattok vöröshagymát, fokhagymát, paradicsom pasztát, paradicsomlevet. Itt kétféle paradicsommal is dolgozom, majd mutatom mikor és hogy teszem bele. Láthattok barna cukrot, és lényegében, meg egy kis celofán, bocsánat, itt van legelő, tehát lényegében ennyi kell hozzá, el is kezdjük. Egy nagyon gyors tisztítás, pucolás, tudjátok, átmosok mindent, úgy a zellert, a paprikát, a vöröshagymát, fokhagymát meg kell tisztítani, és nyilván a paprikánál azt még jó, amikor kicsumáztátok, jó át is kell mosni, jön a darabolás, na de hát ahogy szoktam volt mondani, mutatok nektek mindent. Elkezdtem feldolgozni a paprikát, hát először tudjátok, ki kell csumázni, és lényegében mielőtt feldolgozom a paprikát, én át szoktam mosni már ebbe az állapotába is, és nyilván, mikor föl van darabolva, pontosabban ketté van vágva, akkor is ezt meg szoktam tenni. Kiszedem az erének a nagy részét, és lényegében utána jöhet a földarabolás, tehát idáig így járok el, ezt ismételtem majd ebbe a tálba egy jéghideg vízbe át fogom öblíteni, és nyilván utána apróra össze fogom vágni. Elkezdtem felszeletelni a paprikát, és mutatom nektek, itt lényegében nem kell nagyon apróra vágni, ez a formáció teljesen jó, és úgy a kápiánál, mint a chili paprikánál nézzétek meg, lesz egy hosszabb főzési idő, és nyilvánvaló, még jön a botmixer is, tehát ahogy gondoljátok, de hát körülbelül ekkorákra kell összevágni, nagyon gyorsan meg lehet vele lenni, és lényegében együtt indítom majd el az ételt, úgy a zellerrel, vöröshagymával, fokhagymával és a paprikával egyszerre indulunk el. Lassan meg vagyok a paprikával, itt az utolsó kis kocekokat vágom, és nézzétek meg, Szilvike megmutatja nektek a tálba, nagyon-nagyon szépen össze van aprítva minden, teszem a többihez hozzá, és lényegében ebbe a pillanatban foglalkozhatunk az zellerrel, jöhet a vöröshagyma, fokhagyma, nagyon-nagyon egyszerűen azt is össze fogom vágni, és tényleg el lehet indítani ezt a nagyon-nagyon finom ételt, pontosabban krémet, na de hát ez is étel lényegében. Na, meg is vagyok, itt egy kis szökevény, tökéletes, jöhet a vöröshagyma, fokhagyma, hát ezt tudjátok, a szokásos módon egyszerűen ketté vágom, és ilyen gorombára össze fogom ezt is nyesni, tökéletesen így hozzá kerül a paprikákhoz, és nyilván, mint említettem, hamarosan indítjuk az ételt. Nagyon egyszerű, roppant módhamar meg vagytok vele. Jöhet a fokhagyma, fokhagymával annyi egy ripi-ropi, és ilyen módon vágom össze őket.
Zeller téren ugyanez a helyzet, vágtok ilyen kis szeleteket, és lényegében a szeletet föl kell majd csikozni, miután fölcsikoztátok, természetesen föl lehet kockázni. Az utolsó részt egyszerűen el lehet így vágni, hogy a kezeteket tudjatok figyelni, megfogom egyszerűen pár szeletet összefogok, és ez a kockázási formáció itt is tökéletesen működik, ennyi az egész. El is indíthatjuk ezt a nagyon hálás gulyáskrémet, jöhet a hőkezelés, kezdődhet a főzés, és látjátok, föltettem egy nagyobb fazekat, javallom nektek is, nagyobb fazék, nagyobb lábos, hiszen abba kényelmesen tudtok dolgozni, egy kisebb edényben nagyon kényelmetlenül kimenne az étel, kikevernétek az ételt, nem tudna normálisan főni, amit egyébként takarékon fogunk megtenni. Benne van a bizonyos mennyiségű olaj, ki fogom nektek írni, minden egyes alkatrésznél, hogy dolgoztam, mennyi anyaggal dolgoztam, ez nagyon fontos, érdemesként be lehet tartani, esetleg egy nagyon-nagyon picit lehet variálni rajta. Látjátok az összevágott fokhagymát, vöröshagymát, kápia, paprikát, zellert, itt lényegében ugye maga a paprika is sűrítő anyag, na de hogy hozzákerült a fokhagyma, vöröshagyma és a jóféle zeller, ezáltal nagyon-nagyon szépen be fogunk sűrűsödni. Annyit fogok tenni itt első körbe, jobbkezes, tiszta technológia, ismeritek, össze fogom keverni, és a legelé lesz egy pirítási szakasz, egy 5-10 perc, utána fogunk csak fűszerezni, ízesíteni. Tökéletes, használva a másik kezemet is, egyszerűen belepakolom, és elkezdem lepirítani. Nagyon-nagyon szép a színhatás, fantasztikus illatok lesznek mindjárt, és nézzétek meg, ebben nagyon kényelmesen el is fogunk férni. Elkezdünk pirítani. Jöhet az ízesítés, fűszerezés, és látjátok, nagyon-nagyon szépen a pirítás következtében, mutatom is nektek, összerogyott a paprika és a többi alkatrész. Ilyenkor nyugodtan és bátran el lehet kezdeni ízesíteni, fűszerezni. Jöjjön mondjuk a kömény, és hangsúlyozom, ez az ízesítési forma a mi ízlésünknek van beállítva, tehát ahogy gondoljátok, nagyon mennyisége kitérve, és ezáltal egy ilyen félpupos, hát körülbelül félpupos evőkanálnyi köményt teszek hozzá. Jöhet a piros paprika, itt nem leszünk szégyellősek, 1, 2 és még egy fél evőkanál piros paprikát tettem hozzá. Jöhet a fekete bors, ebből összességében egy ilyen félpuposat teszek bele. Jöhet a só, sóra kitérve, tudjátok, minden paprika készítmény sós, tehát ezzel lényegében egy picit tartósítunk is, és nyilván amikor főztök bármiféle ételt, úgy kell beállítani a sótartalmát. Mutatom nektek, 1, 2, és a harmadik egy ilyen csapott evőkanálnyi só lesz. Ezt félre is teszem, hozom a barna cukrot, ebből körülbelül csak ennyit teszek bele, egy ilyen félpupos evőkanál. Jöhet a babérlevél, lehet meghatározni a mértéket, 5 darabbal én ezt megtettem most, ennél többet nem szoktam beletenni, és tudjátok, aki friss babérlevelet használ, az jóval kevesebbet tegyen bele, nagyon-nagyon intenzív. Egyszerűen összekavarom, nagyon-nagyon kellemesek az illatok, és már hát magában nagyon jól néz ki ez a kis keverékünk. Hozom a paradicsomlevet, ez jelen esetben 1 liter, föl fogom önteni, egyelőre a pasztát még nem teszem hozzá, kellő időben azt is meg fogom nektek mutatni. Ennyi az első folyamat, ráteszem a fedőt, és mint említettem volt nektek, elkezdjük nagyon lassan főzni, azaz takarékon. Egy jó másfél órát így fog tartózkodni, így fog főni, és utána jöhet a paradicsompüré bele. Jöhet a következő lépcső, eltelt másfél óra, mutatom hol tartunk. Picit belekavarok, hogy lássátok. Nagyon-nagyon szépen fő ez a kellemes kis krémnek való. Ebben a helyzetben, és látjátok, egy nagyon picit azért távozott a nedvesség is, elkezdtünk sűrűsödni. Ebben a pillanatban hozzá fogom tenni a paradicsompürét, és innentől kezdve már egy nagyon-nagyon picit magasabb hőfokon és fedő nélkül tovább fogom főzni. Lényegében az a cél, hogy teljes mértékben kezdjük elhajtani a nedvességet belőle, tehát egy jó, kellemes és sűrű állapotot kapjunk. Ez nyilván a zöldségek nedvesség tartalmától függően hosszabb, illetve rövidebb idő lehet. Mutatom nektek folyamatába.
Lassan el is készült a gulyáskrém, belekeverek, hogy lássátok, nézzétek meg, fantasztikusan besűrűsödött az egész, és most tartunk majdnem, hogy 3 óránál, tehát amióta elkezdtük az egészet, nyilván időt kell hagyni neki, időt kell adni neki, ez szó szerint így működik, egy jó kis gulyáskrémet így tudtok megcsinálni, elkészíteni. Ami a legfontosabb, és mutatom nektek, vagy Szilvike éppen megmutatja, kihaláztam a babérlevelet, nagyon fontos, vegyétek ki, mielőtt a művelet elkezdődne, hiszen ha ezt is összecsapatjátok, nem tudjátok olyan krémesen, nyilvánvaló, ez egy szálkás levél, tehát egy nagyon kellemetlen élmény lenne utána, bármelyik ételbe is tegyétek bele. Hoztam a botmixert, lényegében 40-50 másodperc, most tesszük a pontot föl az i-re, mondhatnám így, egy nagyon kellemes és krémes állagot fogunk készíteni. Ebben a pillanatban elkészült a gulyáskrémünk. Egy nagyon picit lekocogtatjuk, minden cseppje kint című fejezet. Hoztam egy éttermi kanalat, na de szerintem már így is látjátok, egy fantasztikus, gyönyörű szép krémes állag született. Belemártom a kanalat, nézzétek meg, igazándi, majdnem, hogy ez a Megáll a kanál benne című fejezet. Na de, hát ha látjátok, meg is áll benne a kanál. Na, és ez amikor hűl, még egy nagyon-nagyon picit tudjátok, vissza is fog húzni, azaz még húzósabb, keményebb lesz az egész. Na, hozom a berendezést, pontosabban hozom az üvegeket, hozom a celofánt, a kis tölcséremet, és elkezdjük elrakni ezt a jóféle krémet. Csodálatos lett, nézzétek meg, fantasztikus. Jöhet a gulyáskrém lecsomagolása, kiosztása, azaz mehetnek az üvegbe. Hát nagyon-nagyon fontos a steril üveg, tudjátok. Ezt akár a mikróba, akár egy mosogatógépbe el lehet végezni, vagy éppen egy forró vízzel teli lábosba, fazékba ki lehet főzni az üvegeket. Erre tényleg érdemes odafigyelni, nem fog megromlani benne az étel. Továbbá, amit el kell mondjak, és tényleg ez is egy fontos dolog, mielőtt belemernétek az üvegbe a gulyáskrémet, mindenféleképpen legyen az még tűzforró, ne hagyjátok kihűlni, ez a legjobb megoldás, és így tuti lesz a krémetek. Na, hoztam egy befőző tölcsét, látjátok, szép nagy szája van, nem lehet mellé nyúlni, nem lehet tévedni, így fogom telepakolni, és mindenféleképpen, ha szabad javallanom még azt nektek, hogy amennyire tudjátok, tegyétek tele, tehát lényegében mutatom nektek, a levegőnek minél kevesebb helye legyen a tetején. Egy nagyon picit tuningolunk, odafigyelve még mindig mehet egy kicsi, ennyi volt. Kezit csókolom, megy a másik üvegbe át, ide hozok magammal egy celofánt. Ebbe a helyzetben még egy picit meg is lehet kocogtatni az üveget, terüljön az anyag, jöhet a celofán rá, és azonnal hozom a tetőt, amit rá fogok tekerni, és hoztam magammal egy pici konyharuhát, ugye tűzforró az egész, megfogom, rátekerem erősen, megfordítom, és így odébb teszem, jöhet a következő üveg, és mint mondtam nektek a végén, hozom a hűtőtáskát, és szépen abba fogom tárolni. Mutatom nektek az elkészült tartalmat, és ebben az esetben is azt mondom nektek, aki szereti a gulyáskrémet, próbálja ki, készíts el egy nagyon-nagyon finom készítményt, és mindjárt meglátjátok így, hogy egy nagyon-nagyon picit hűlt a kint levő tartalom, hogy mennyire krémes, sejmes az egész. Na, látok 2 üveget, egy kisebbet, egy nagyobbat, ez a napi használatos üveg, vagy mint említettem, volt, ha éppen holnap elmennék valahova, átmennék a barátokhoz, vinnék egy ilyen kis üveget magammal, avval pasztáznánk, avval kennénk a húsokat, nyilván egy csirkénél, egy pulykánál, ezt hirtelen felindulásban meg lehet tenni, és mondjuk egy tarjánál érdemesként bekenve 2-3-4 napig pihentetni vele együtt. Mutatom az üvegtálnak is mindjárt tartalmát, hát nézzétek meg, fantasztikus, sejmes, krémes az egész, nem tudom mennyire látni, teljes mértékben bevonóképes az egész, tehát tényleg egy fantasztikus krém született. Nem utolsó sorban mutatom a hűtőtatyót, én nagyon-nagyon szeretek ebbe dolgozni, és mindjárt meg is borítom nektek, fölteszem ide. Hát első ízbe
kiveszem a kedvenc kis pöttyös törölközőmet, ebben is leszoktam takarni, és megborítom egy nagyon picit, hogy Szilvike bele tudjon nézni, így helyezkednek el az üvegek, így fogom tartani körülbelül egy 2 napig benne, és higgyétek el, ebbe a hűtőtatyóba, amikor még kinyitom, 2 nap múlva is szinte langyos az egész, nyilván utána megy ki a kamrába. Na, hozok gyorsan pár szelet húst, bekenjük, bepácoljuk, beteszem a hűtőbe, és akkor én szerintem el is búcsúzunk, majd indexképbe ki fogok tenni, amikor kihűltek pár darab üveget. Próbáljátok ki, egy nagyon-nagyon finom krém. Jöhet az igazi törődés, adunk a tarja szeleteknek ebből a nagyon kellemes gulyáspasztából, gulyáskrémből, nem mással, mint a jobbkezes tiszta technológiával be fogom kenni, aki gondolja, nyugodtan használjon egy ecsetet. Na, megfogom, és éppen nézzétek meg, ennyit teszek rá, gyönyörű szépen mindegyik oldalát bekenem, úgy a szélét, úgy az alját, a tetejét, nézzétek meg, fantasztikus az egész, ez megy a zsírpapírba, és mint említettem, volt érdemes több napig pácolni, semmiféle több fűszert nem igényel az egész, ha így bekenitek, így elteszitek, pár nap múlva rádobjátok a grillre, higgyétek el, egy hatalmas élmény lesz. Ennyi az egész, ezt gyorsan bekenem, beteszem a hűtőbe, vagy éppen még megmutatom nektek, és akkor tényleg elbúcsúzunk. Az index képbe meg ki fogom tenni az elkészült már több napos, nagyon finom gulyáskrémet. Egy nagyon gyors szokiféle búcsúzás, ebben az esetben tényleg gyors leszek, hiszen elmondtam, megmutattam nektek mindent. Egyetlen egy dologról nem beszéltem, a zöldségeknek a frissessége, roppanósága, hiszen ha találtok benne bármikor is, és bármelyik fajta zöldségbe egy kis rossz részt, mindenféleképpen vágjátok ki, hisz az egész tartalmat veszélyezteti, akár egy ekkora kis darab, olyan rész, aminek nem kellett volna belekerülnie. Próbáljátok ki ezt a fantasztikus krémet, és látjátok, pár szelet tarját is bekentem bele, akár lehetne ez egy oldalas sertészcomb, sertéslapocka, vagy éppen karaj, sertészűz, teljesen mindegy, fantasztikus minden húshoz, és nyilván meg gulyáskrém a neve, akár a pulykához, csirkéhez, tehát mindenféle húsrészhez illik, be kell kenni, tessék vele pácolni, pár nap múlva rádobni a grillre, és higgyétek el, egy csodálatos tartalmat fogtok kapni. Ez a napi használatos 2 üveg, itt pihennek a jóféle és tartalmas, hosszú időre elrakott gulyáskrémek, ami egyébként egy ilyen mennyiségnél nem szokott nagyon-nagyon sokáig tartani, nyilvánvaló, hiszen ha van egy parti, és van 20-30 szelet hús, hát akkor igencsak fogy ez a jóféle krém. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon egészséggel, nézzétek meg a paradicsom befőzést, a lecsó befőzést, ezek is fönn vannak, vagy éppen az édes paprika krémet, a csípőset, azokat is érdemes elkészíteni. Szavaztok, jó egészséget, hamarosan ismét találkozunk. Ez pedig megy a hűtőbe. Hozok egy nájlont neki, és már pakolom is el. Mindenkinek jó egészséget kívánunk, tiszta szívből ajánljuk ezt a finomságot nektek.